kicsit változtattak azon, hogy... Talán gyors. Meg talán... Igen, hallak. Aha. Meg mint hogy egy gyorsabb lett volna, lenne a játék elvileg egy kicsit. Na jelölt az egyik fiú. Jelölt a másik legény is. Rózsaszín vagy? Aha. Gyere, menjünk oda. Ez az marcos. Ja, meg köd van. Köd van kicsi van, az nagyon rossz. Én az estét akarom csak. Estét? Bedobja az estét van. Tök jó, csak 2 pajzs elég nekem, te gyerek. Meg perket is felsz... Vannak a pályán ilyen rejtett fegyverek, amik ilyen nagyon jók. Ilyen lódautós fegyverek ilyenek. Nem tudtam. Igen. Saki, és itt ezen a helyen van egy, ezen a majmos területen, hogy ott felmész és útban nézünk. Én mindig odaugrok, hogyha az útba megyünk, mert... Hát le kell hasalni, Marcus. Le kell hasalni majd, te gyerek. Lehet, hogy nem hasalok. Szeretnéd, hogy tudják? Mondjuk jó, vagány, vagy akkor izé. Már tudom, hol van a fiú. Látod a pirosat? Látod a pirosokat? Nem. Ott van valaki nem messze tőled, Marcus. Jövök rá a fiúra. Lelőttem. De Zoli, mi kell? Ne, hol van? Egyet megöltem, sokan vannak. Rájuk lőttem, de végem lesz. Végem lesz, mint a... Na, jöttek a többiek is. Van egy aknavető. Egyet megöltem aknavetővel, Marcos. Bazdmeg izó. Nincsen lőszerem. Bazdmeg. Itt van a csávó, hallod? Geci, nincsen lőszerem, hát nem hiszem el. Még elrohant a csávó, nem volt izéje. Bazdmeg, annyira nincs. Jó. Jövök én is. Jó a buli, Marcos? Ha? Itt valakit legyilkoltak, ez jó, nagyon jó. Volt itt valaki, hogy pajzsolántokat is elfutott. Igen? Megkeresem még. Olyan jó fegyverem, hogy ilyen Most nekem is jó stikkerjeim vannak. Messzire, képzeld el, ez a fegyver, ez nagyon jó, még messzire is, mert ez így valakit viszont lő, igen, mert? Micsoda? És majdnem mindig ott, amiben talál. Itt van egy ilyen 3 plétes valami, vagy plusz plétek. Nem csak nekem 2-es van, és akkor... Ja. Jön egy loadout, közelbe. Ott van, gyere, menjünk rá a pirossal. Gyere, Marcos, segítsünk a fiúnak. Ja, te is itt vagy. Várj meg. Marci. Jó, jövök. Arra vannak, lehet. Fent vannak? Szerinted? Lehet. Nem, Marcos. Beizélte a gránátot. Itt vannak fenn.
Ott vannak be. Bezzoli gól le teljesen? Várját. Csak nehogy itt meglepjenek minket. Ott vannak benn ketten, ja. Egyet megcsíptünk, Marcus. Megvan a legény. Ne menj még le, várjál, jövök majd veled. Ja? Gyere, Marcus, itt van, ja? Hol vannak? Jó a buli, Marcus, ha? Igen? Valahol hallod, itt a házba lövöldöznek még szerintem. Maradjunk itt, innen látjuk a terepet. Te maradj ott. Ott vannak fenn. Ledánoltam a mocskot. Vége a fiúnak! Megöltem. Ott rohannak a többiek. Leszettem a HP-ját. Szép munka, Marcus. Szép munka, Marci! Egész jól megy most a mókás. Jövök én is. Nagyon sok lootjuk volt még itt. Csórik. Nagyon sok lootjuk volt itt. Vannak még edzői rajtad. Rajtam? Jaj. De hülye vagyok. Ez nem rajtad, de ott. Ott jön egy srác. Ez az. Gyilkold őket, Marcus. Azért nem akarok batást. De csak titeket lőnek, engem bezzeg nem. Bár mondjuk ez nem mindegy oroszlán. Haha. Hát bekóstoltak minket a fiúk, de... 15 pajzsom van. Nem sok esélyük volt a legények. Hé, ott a izé. Loadout is. De mindegy, már mindenet felszedtem. Ó, egy gyerkőc. Gyere itt fel, hallod? Marcus. Na, ott van. Mi még itt nézelődünk a hátunk mögött, mert... Vége a fiúnak, teamwipe. Ott van a fiú, menjetek rá! Azt hiszi, szórakozhat. Ez jó nagyon. Húha, vigyázz! Ne! Közem. Gyere, bejöttem a híd alá, gyertek ide, Marcus! Ne legyél rest, kisbarátom. Francba, ott hagytam egy jó fegyvert. Gyere a többiekkel, Marci! Gyere, ússzunk a vízbe a többiekkel. Francba, ott hagytam egy jó stukkert. Gyere, te is velünk, ez az. Menjünk át arra. Gyere, kicsi Marcus. Nem lesz semmi baj. Itt a bemegyünk itt az árkádok alatt, elég jól el vagyunk itt. Halló. Elég jól el vagyunk itt, Marcuskán. Hallod, ott van? Ott volt egy srác. Hol? Ott volt. Elfutott? Nem, megöltük a legényt, de lehet nem egyedül van. Menjünk rá, vagy menjünk oda mi is. Maradjunk a többiekkel, Marcos. Jó? Akkor mindig megnyerjük, tudod. Hú! Júj, mi volt ez? De ebben nem menjetek bele. Többtől. Azt takarítsa fel. Mindjárt vége a Resurgence-nek. Menjünk erre, vagy menjünk fel. Látom, menni. Azért óvatosan vagyok fel.
El vagyunk. Ez jó, ez a Kronenskva. Távcsövesen van Marcos. Van egy sniperem, meg egy... De, várjál. Menjünk be a ketszóba, Mar. Így, gyerünk Marci! Ez az, segíts, léci! Kösz, megöltik a fiút. Ebből minden, Persze, hát én rögtön nyomom, én nem szerzem. Mindig maxon tartom az armort. Nem az, hogy ez semmit sincs, fel, prospectből röhögsz neki, nem az. Mindig maxon tartom az armort. Menjünk fel a tetőre! To the roof, guys! Gyere, te is mondjátok. Menjünk fel a tetőre. Megöljem. Ne. Megöljem. Ki? Láttál valaki? Ne, de gyere ki. Ott volt egy gyerek, aki nem játszik. De gyertek fel a tetőre, itt nem baj. Maradjunk a tetőn most már végig. Jó headset. Gyertek fel a tetőre. Észrevettek. Észrevettek valahonnan. Abból az irányból aztán. Még jó helyen vagyunk, Marcus. Ti vagy szép. Maradjunk együtt, Marci, ne menjél el, hallod? Most együtt mozogjunk a fiúkkal. Jó. That's the best station. Ja? Hol látja? Ott a csávó az ott a ködben. Hé, ne! Bombás drón! Segítsünk a többieknek. Ne, jövök! Fedezd a terepet, mert lehet, hogy ránk jönnek. Lehet, hogy azt hiszik, hogy már csak egy valaki van. Messze vannak. Menjünk át, hallod? Oda le. Csak én még töltök egyet. Olyan lassú töltősöm. Remélem nem a házban vannak. Menjünk be akkor a ketszóba, hallod? Itt vannak be! Egyesre voltam fűzve. Várj, jövök. De neki is. Milyen szegény fülkő. Várjál, kapott a gyerek. De nem eleget. Kapott a gyerek, de nem eleget. Egy meghalt. Egy meghalt. Maradjál, Marcus. Ja. De ez egy gyerek. Én vissza tudom venni a csávót. Hol van srác? Vagy hol van ez? Menjünk, akkor vegyük vissza. Nem most. Nem most, nem még. Amikor megyünk közfele. De mögöttünk is vannak, hallod? Észrevettek? Tetőről. Menjünk fel a tetőre, Marcus. Gyere, menjünk fel a tetőre mi is. Hogy visszaveszik a srácot. Mi? Gyere, Marci. Hol vagy? Én leszem. Én fel. Ja. Majd a izét. Visszavesszük majd a gyerek. Menjünk lejjebb. Vigyázz, ott van! Rájelöltem. Höljetek. Ezt megnyerjük, Marcós, csak izé. Nem szabad. Onnan is jönnek. Ne, gyere ide, Marcus!
Menjél, rohanj be a körbe. Á, gyere ide. Ne! Banca! Elkaptak. Hagyd meg! Mi? Visszaveszlek. Ne! Megyek akkor hozzád. Ja, meghaltam, oké. Vegyél vissza! Marci, kérlek! Még volt 40 ezer, kurva anyját. 7-en vannak már csak hal. Visszavetted a gyereket is? Ha? Ügyes vagy. Oda jövök hozzád, hogy... Várjál. Húha. Jövök vissza hozzád, Marcus. Jelölj rájuk, hogyha látod a macskokat, hallod? Ne! Bekaptak. Várj, segítek. Hol vannak ezek? Kapott. Meg fognak halni. Várj, lehet, hogy az épületben is vannak. Meghalt? Megnyert. Aj, de egyszerű volt, Marci. Tesz meg. Jaj, de egyszerű volt a gyerek. Nyom rá arra, hogy ugyanazokkal menjünk. Jó. Jó, ez jó csapat volt, mindenki elég sokat gyilkolt. Mindenki elég sokat. Hát, szar a játék, most így begyorsult. Neked meg elrassultál. Mikor tölt? Hallak, gyerek! Kezdődik az új